Sziasztok! Hoztam nektek egy verset, fogadjátok nagyon nagy szeretettel. A minap íródott. Volt egyszer egy lélek. Volt egyszer, hol nem volt. Nem is olyan régen. A boldogságomat mindig másban mértem. Kerestem, kutattam. Ki az, ki elhozza? S egyszerű napjaim majd bearanyozza. Vártam, hogy keresnek, netán hiányolnak. Egy-egy kedves szóval szívembe markolnak. Néztem, hogy írtak-e, gondoltak-e velem, s mosolyogtam egy-egy kedves üzeneten. Minden hamis bókot el akartam hinni. Jól esett szívemnek, csak úgy tetszelegni, hogy én is szép vagyok, sokan szeretnének, s volt, hogy híján voltam minden szép erénynek. Megnyugtattam lelkem, magam is becsapva, s vártam minden napon becéző szavakra. Volt, hogy el is hittem, min ma csak mosolygok. Milyen balga a szív, máskor meg egy zsarnok. Telt, múlott az idő, s valami hiányzott. Akkor még nem tudtam, mi volt, mi hibázott. Úgy hívták, hogy látszat, áltató varázslat. Magunkat éltető, hazug, vak imádat. S egy nap felébresztett egy nagy csend belülről, s azt mondta, nem igaz semmi az egészből. Nem kell arra várjak, hogy kilát ma szépnek. Nem akkor szeretnek, amikor becéznek. Nem az az igazság, mit hallani akarok, s gyakran becsapnak majd, ha szívemre hallgatok. Megálltam, és bevallom, tám meg is ijedtem. Ahogy a lelkemmel kicsit megpihentem. Oly sok idő kellett, és oly sok hazugság, mire megértettem, mi is az igazság. Sokszor megszólított, s én mégis elküldtem. Míg az önzőségbe bele nem szédültem. Ma már nem keresem, s nem kutatom folyton, tudom, a boldogság ott ül az égbolton. Minden sugárzó nap ébredő fényében, az asztalra letett áldott szent kenyérben, másra szentelt idő lepergett percében, gyászoló baráttal elsírt szenvedésben. Magunktól elfordult másra gondolásban. Félelmet előző minden feloldásban. Lelassult léptekben mindent hátrahagyva, s azzal, aki voltam, boldogan kacagva. Volt egyszer, hol nem volt. Volt egyszer egy lélek, kit Isten átölelt, és mindent megértett.